Őrkő, köztérfejlesztés és típusház egy cigánytelepen, Kopacz Hanna munkája. A frissen végzett Kopacz Hanna diploma munkájával, melynek helyszíne a szülővárosa Sepsiszentgyörgy határában húzódó cigánytelep, Őrkő volt, elnyerte a MOME építőművészet MA rektori díját. Kozdulesei Marián Balázs és Zétényi Zsófia voltak. Hanna, kérlek! Felkészüljünk, gyakoroljuk a megfigyelést, rákényszerüljünk az elemzésre, és felkészüljünk arra, hogy minden építés hozzáépítés, így tehát azt is tudnunk kell, mit lássunk folytatandónak. Egy ilyen informális települést, mint az Őrkőt, nehezen lehet másképp kutatni, mint hogy az ember oda megy, és megnézi a két szemével, megkérdezi, úgyhogy én is ezt tettem. A diplomamunkám két irányból közelíti meg ezt a szituációt. Egyrészt a település főbb közlekedési csomópontjain köztereket alakítottam ki, ahol lehetőség nyílik különböző háztartást kiegészítő szolgáltatások igénybevételére és a szabadidő eltöltésére. Ezt a célt egy közösségi fürdőház, különféle sportlétesítmények és köztéri bútorelemek szolgálják. Másrészt egy olyan típus házat dolgoztam ki, amely a helyi spontán építési gyakorlatra alapul. A család igényeihez és lehetőségeihez mérten, vagy ahogy ők fogalmazzák, hogyha az Isten megsegíti őket. A ház könnyen alakítható, testre szabható, és ellátja a saját energiaigényét, így képes a közművektől függetlenül is működni. Elkülönül benne a privát és közösségi tér, és minimális eszközkészlettel a közösség által felépíthető. Úgy gondolom, hogy az építészet egy olyan eszköz, amely képes a társadalmi változások katalizátora lenni, és ez óriási felelősséggel ruház fel minket. És azt is gondolom, hogy amíg csak én itt állok önök előtt, addig még semmit sem ér a diplomám, és hogyha majd egy őrkői építész fog itt állni, akkor az majd talán lehet. Köszönöm. Köszönjük szépen. Friss bejelentés, meghallgattatik a kritika, és akkor tessék a szakmának és a média zsűri képviselőjének durván vitatkozni, és beleszámítanak a pontok, tehát a pontozás akkor a végén lesz, jó? Ezt az instrukciót kaptam én is. És most kérem először azért a média zsűri tagjait, hogy szóljanak hozzá. Én nagyon kíváncsi vagyok, hogy ezen fogunk-e vitatkozni. Bevallom őszintén, hogy nekem ez az egyik kedvenc projektem a tervek közül a mai este folyamán, mert nagyon szépnek tartom azt a helyzetet, ami sokszor problémásan szokott elsülni. Nem csak az építészetben, én a művészeti világból érkezem, szóval a koncepciózus gondolkodás ez mindig megmelengeti a szívemet, és ez a típusú gondolkodásmód, amit itt érzek, hogy egy olyan
beavatkozás történik, ami nem magára hagyja utána a közösséget, hanem az ő hosszú távú igényeiknek igyekszik megfelelni. Ez szerintem egy követendő példa, és kifejezetten tetszik az, hogy nem egy közösség átnevelése a cél, hanem az ő igényeiknek megfelelő épületek és terek kialakítása, úgyhogy én őszintén gratulálok ehhez a munkához, és további sok sikert kívánok! Gyors, nekem is nagyon tetszik a projekt, nekem gyorsan néhány kérdésem van. Az egyik, hogy beszélgettél el, illetve mennyit beszélgettél a helyiekkel arról, hogy ők mit szeretnének. A másik pedig, hogy egy ilyen projektnek mindig az építészet az ugye csak egy része, hiszen ez egy ilyen nagyobb léptékű, rendszer szintű átalakításnak kell, hogy a része legyen. Hogy te hogy képzelted el, hogy itt tulajdonképpen az örkői házakat le kéne bontani, és helyükre építeni ezeket, vagy hogy bővülne a falu, és akkor az új házak épülnének ezekből a bizonyos típusházakból, illetőleg, hogy említetted azt, hogy közösségi építészetről is szó lehet ezeknek a megvalósításában, hogy itt az anyagok felhasználása, illetve az anyagok, hogy hogyan jutnak például el az anyagok, milyen anyagokat használnak, ezekkel kapcsolatban megfogalmazódott-e valami a projekt kidolgozásánál? Én egyet szeretnék kérdezni, hogy... Lehet, hogy először erre válaszoljak, mert... Jó, csak akkor ezt is vedd bele, hogy mert a földes azt kérdezte, hogy mit, tehát hogyan, miket kérdeztél tőlük, és hogy hogyan jutottál el ideig. Én meg azt szeretném kérdezni, hogy megmutattad-e nekik utána, hogy mit terveztél, és arra mit reagáltak. Szóval volt, nagyon sokat jártam ki az Örkőre, mert volt az ősznek egy olyan ideje, amikor otthon tudtam lenni több időt, és a konzulenseim által aztán antropológiai terepmunkára keresztelt tevékenységet folytattam az Örkön, szóval voltam ilyen családi ünnepségeken is, ahol mondjuk ilyen nőkkel körbeültünk egy ágyon, és akkor elmesélték, hogy itt hogy történnek, meg milyen problémáik vannak. És volt egy közelebbi ismerősöm is, akivel rendszeresen tartottam és tartjuk a kapcsolatot, és igazából rajta keresztül jutottam be más házakba, és így, hogy volt egy helyi kísérőm, így elég könnyen ment az, hogy megnyíljanak előttem a kapuk, ami enélkül azért nehezen ment volna. És akkor arra a kérdésre pedig, hogy azt gondolom, szóval az Örkőre van egy fejlesztési terv már most, és a helyiek nagyon félnek attól, hogy ja Istenem, melyik házat fogják lebontani, mert bármilyen rossz állapotú is itt egy ház, azért mégiscsak az nekik az otthonuk, és az nagyon fontos. Úgyhogy én ezt nagyon szem előtt tartottam, hogy egy házat se bontsak le, és úgy igyekeztem ezt kialakítani, hogy a tervem az igazából nem is a meglévő szövet, szóval azt nem borítja fel, meg nem helyettesít házakat, csak hogyha azok már lakhatatlanná válnak, hanem ez így tudja folytatni azt a szövetet, ami már létezik, és így alkalmazkodik ehhez. És a közszereken pedig, szóval olyan helyeket próbáltam keresni, ahol már van hely arra, hogy letessek két fürdőházat, vagy minimális átszervezéssel lehet kialakítani ilyen helyeket. És megmutattad nekik a... Hát csak annak az egy embernek mutattam meg, akivel szorosabb kapcsolatom volt. Neki még közben is ugye az Örkő 3D-t mutattam neki videón, és nagyon tetszett neki. Ő sétált az igazi Örkőn, én meg a virtuálisban. De nem, és amúgy ez egy nagy tervem, hogy hazamenjek és előadjam ezt nekik. Úgyhogy erre még nem tudok válaszolni, hogy mit reagáltak. De a fürdőszoba gondolatának nagyon örültek.
Most a szakmai zsűritől esetleg hallhatunk hozzászólást, vagy kérdést? Ott egy. Most ezt fogom kapni egész este, igaz? Nem, igazából én nagyon nehezen tudtam azon gondolkodni, hogy hogy lesz majd az, hogy ilyen nagyon-nagyon szimpatikus, csillogó szemű diákok ezeket a gyönyörű terveket idehozzák, és hogy csak dicsérni lehet, vagy hogyha belemegyünk, akkor meg eljut mindegyik oda, ami nem biztos, hogy fair lenne, hogy olyan kérdéseket teszünk fel diákoknak, amire mi se tudjuk a választ. Nekem az az érzésem, hogy ez legalább két ilyen feladat, ami meg van itt oldva, és legalább az egyik tetszik, tehát hogy az a fürdőházas dolog, hogy ez van egy ilyen nem létező közös tér, ami ezzel így elkezd így használódni, és azt tényleg figyelembe veszi azt, hogy hogyan zajlik a közösség élete, azt én nagyon szeretem ebben. A házaknál én úgy érzem, hogy nagyon előre szalad a dolog, és nem értem pontosan, hogy miért van abból haszon, hogy megépítünk egyébként egy drága keretszerkezetet, tehát készen van az alapozás, és abból beleépítünk egy kis alkóvot, meg egy ilyen konyhacsíkot egy szobával, és akkor majd utána hozzáépül a fürdőszoba, amit nem nagyon tudok elképzelni, hogy így a közösség így önerejéből építi oda. Tehát akkor lehet, hogy már érdemes lett volna egy kicsit kompakt, vagy ilyen készebb magot oda tenni, de ez meg olyan, hogy nem látok el odáig, hogyha majd az ő házaikból átvezetődik az élet ide, hogy akkor vajon milyen lesz a világ. Nem tudom, nekem ez nagyon feltűnt, hogy talán túl kicsi az, vagy túl haszontalan az első egység, és egy picit ilyen belvárosi garzon hangulata volt, amit nem értettem ezen a környéken. Ugyanígy egy picit az az esztétika, ami megjelenik rajta, az is ugyanez ez a belvárosi garzon lakó értelmiségi esztétika volt nekem, de ez már csak én lehet, hogy ilyen személyes benyomás, mindezzel együtt nagyon értékelem, hogy egyre többször, egyre szociálisabban, egyre érzékenyebben állnak a hallgatók olyan kérdésekhez, amik egyébként 10 éve valamiért nem hangoztak el, és nem azért, mert megoldódtak közben. Köszönöm, jogos és igaz. Én csak egy dolgot tennék ezt hozzá, hogy szerintem ez nem 2 terv, hanem 3. És mert szerintem a szakdolgozat is része ennek, vagy én úgy értelmeztem, és én csak gratulálni szeretnék, szerintem amúgy egy szuper kutatással indítottad ezt a tervet. Nekem is ez a közösségi rész a legszimpatikusabb, ami úgy tűnik, mintha nagyon gyorsan tudná kezelni az akut hiányokat és problémákat, és nem ismétlem tovább az Ági gondolatait. Gratulálok hozzá. Köszönöm. Én még azt szeretném mondani, hogy én is gratulálok, és szerintem maga a prezentáció, illetve ez a képsorozat, amit meg lehetett nézni, ez egy ilyen nagyon klassz dramaturgiával volt összerakva. Tehát egy nagyon jó történet kerekedik ki, és nagyon... Tehát az is, aki nem ért hozzá, az is tudja, hogy miről szól a dolog, és ez engem nagyon, nagyon egyrészt meghatott, másrészt meg nagyon magával ragadott. Bocsánat, csak 2 mondat, hogy tudom, hogy nem ezt értékeljük, de hogy nagyon szépek voltak az illusztrációk az anyagban, amit tőled láttunk. Köszönöm. Elnézést, így nem szeretném húzni az időt. Egy nagyon rövid kérdés még, hogy képzeljük el azt a nagyon ideális helyzetet, hogy megvalósul ez a projekt. Hogy gondolkoztál-e azon, illetve nekem egy picit a félelmem az, hogy ezek az uniformizált házak, hogyha így elképzeljük ezeknek a sziluettjét, hogy egy picit olyan lesz, mint egy ilyen favella város, hogy tanulmányoztál esetleg ilyen szituációkat előtte, vagy hogy gondoltál-e erre? Igen, tanulmányoztam ilyen informális településeket, hogyha erről van szó. És hát most is minden ház egyforma, csak magas tetővel. Hát azt hiszem, hogy annál egyformábbat, mint mondjuk egy panel lakótelep, annál egyformábbat nem tudnának csinálni. Igazából csak arra gondoltam, tehát hogyha a São Paulónak így a külvárosát most így felidézzük, így egy ilyen látképet, ugye egészen sajátságos útvonalak, ahogy így egymáshoz közel ezek a házak, megvan ennek a maga romantikája, de hogy egy ilyen
épülettenger, tehát hogyha az egész telep mondjuk így megvalósul, így ezek a kérdések motoszkálnak valójában bennem. Én azt gondolom erről, hogy a hosszú távú cél nem az, hogy egy ilyen telep minél jobban kiterjedjen, hanem az, hogy ez csak egy lépés afelé, hogy a szegregáció felszámolódjon, és hogy ez csak egy ilyen nulladik lépés, hogy az emberek mondjuk megtanuljanak használni egy fürdőszobát, vagy megtanuljanak egy valamit tenni a környezetükért, és hogy ideális esetben annak kéne történni, hogy ezek a szegregátumok megszűnnek, és hát vagy ugye ezt azért így kicsit bátor kijelenteni, de hogy így a társadalom részévé válnak a cigányok inkább. Csak annyit mondanék, hogy az a környék, hogy a fotókon is látszik, én nem jártam helyszínen a tervezővel ellentétben, de még Google Maps-en is megpróbáltam megnézni, tehát ez a helyszín ez most néz ki úgy, mint egy brazil favela, vagy akár még annál is rosszabb, mert hát mondjuk a klíma a Székelyföldön a sokkal rosszabb, mint Brazíliában, és az embereknek ott így kell Székelyföldön ebben a szegregátumban élniük. Tehát ehhez képest egy ilyen típus házak, amik ráadásul egyébként változatosak, játékosak is lennének, hogyha meg tudnának valósulni, már előrelépés lenne, életminőségben előrelépés lenne, a házak minősége jobb lenne. Másrészt pedig nem kell félteni sem az ott élőket, sem másokat, hogy nem kezdenének el nagyon hamar egyénivé válni színekben, meg egyebekben ezek az épületek. Nagyon jó lenne néhányat megvalósítani és látni, hogy hogyan működnének a valóságban. Köszönjük szépen. Most megkérném a szavazati joggal rendelkező zsűritagokat, hogy mutassák fel a számokat. Ismét jobbról-balra fogom felolvasni. 10, 8, 9, 8, 10, 8, 9, 9. Köszönjük szépen, Hannának a prezentációját.